Ahogyan az ismertető képen is látható, 2025 májusában vármegyei vadásznap lesz, mégpedig Edelény városában. És mivel Edelény testvérvárosa Szepsi, így a szepsi gyerekcsoport is kultúrműsorral teszi tiszteletét az ünnepségen. Az autóbuszokra várva folyik a vidám beszélgetés. És hát szerencsésen megérkeztünk Edelénybe, most már csak meg kell keresni a helyszínt. Én minden esetre érdeklődésre néztem a kiállított trófeákat. Nem nehéz elképzelni, hogy is nézhettek ki ezek a tekintélyes példányok. A sátorban meg már a szakácsmesterek szorgoskodnak, már ide lehet érezni az incsiklandozó finom illatokat. Ahogy majd mutatom is, a kedves vendéglátónk nagy szeretettel és főleg bőséggel fogadott minket.
Počkaj, niekto na tebe dal chlabičku. Eli, stoj, bunde máš. Čo mám na bunde?
A vadászkürtök harsonáival oficiálisan is elkezdődött a mai napi műsor. Látom, hogy te is jól nézel ki. Igyekeztem megnézni magam. Nagyon hát utolsó jött. Tetszett. A gyönyörű kastélynézés után most már következik a Szepsi Kék Áfonya, vagyis Csucsorietka csoport bemutatója. Csucsoriet, jaj, Erős! Játszol! Sidaj! Sidaj! Niesto jakie na twarzy. Martinka, tusmy. Martinka, tusmy. Gdzie do mapy? Tusmy. Kemo.
Gabi, ismer katto. Jaj,
Sokat megtanultak, igen. V strede? Povedz nech zakýve. Povedz nech zakýve, bo nevidíme. Jak mám vysvetliť, taký motýle mám. Hölgyeim és uraim, az előzőekben a Csucsolietki gyermek tánccsoportot láthattuk, hallhattuk. Nagyon szépen köszönjük nekik, hogy itt voltak. És itt vannak velünk már a következő fellépő csoport Szepsiből, az Észak utcai alapiskola diákjai. A jövő generációja, igen, köszönjük szépen a tapsot, mindenképpen biztatjuk a gyerekeket. A jövő generáció, amelyben kreativitás, lelkesedés és sok-sok gyakorlás tükröződik, fogadják őket nagyon sok szeretettel. Z nieba sme nespadli v háji.
pohriať. Deti, Čižiček nám letí. Posa s nami starší kráč. Nie, musím sa ponáhľať. Deťo, uštítiť nám treba, nik nám nedá kúsok chleba. Keby sme sa spolu hrali, brúškami nám hladovali. Čižičku, zahraj sa s nami trošičku. No dobre, ale iba jednu pesničku. Na Čižička!
vykrúťme sa dokola. Ej, hola, zakrúťme sa dokola. Veď už stojí krásny maj, každou farbou stužka hraj. Zabavme sa, veselme sa, veď už máme krásny mesiac. Vyniesieme maj pod zelený háj. És most a gyerekekkel együtt mi is mindent megköszönve a kedves vendéglátóinknak elköszönünk tőlük, de nem sokára mi is szívesen látjuk őket a Szepsi napokon.